Ligeti Antal nagykárolyi születésű festőművész, az idealisztikus irányú tájképfestészet egyik kiváló képviselője volt. Mint ismert, széleskörű összefogás eredményeképpen valósulhatott meg Nagy Károlyban az immár második Kölcsey szobor, amit április 12-én avattak fel. Az elsőt ugyanis még a trianoni impériumváltást követően megcsonkítottak, majd 1934-ben lebontottak. Pedig Kölcsey Ferenc szatmár szülötte, és azon túl, hogy a magyar irodalom egyik kiemelkedő alakja, a himnusz szerzője, országgyűlési képviselőként következetesen kiállt a jobbágyok jogai mellett, azok felszabadítását és a mindenkit megillető szabadságjogok biztosítását szorgalmazta nemzetiségre való tekintet nélkül. Isten, áld meg a magyart, jó kedvel, bőséggel, nyújts feléje védő kart, ha küzd ellenséggel. Balsors, akit régen tél, hozz rám vígesztend, megbűnödte már még a múltat s jövendőt. Szépernő, imádság. Ki ülsz az égben a vihar felett, én Istenem, hallgass meg engemet. Hozzád megy szívem, itt szavam jajog, hazámért reszketek, magyar vagyok. A népekkel, ha haragod vagyon, a magyarra ne haragudj nagyon, ne haragudj rá, bűnét ne keresd, bocsáss meg néki, sajnáljad, szerest, szerest. Vigyázz rá, Istenem atyám, el ne vesszem veszélytő éjszakán. Távol népekhez híre el nem ér, hogy olyan jó, mint a falat kenyér, hogy nem szokott senkit se bántani, lassú dallal szeretne szántani. Édes Istenem, te tudod magad, a bárány nála nem ártatlanabb. Te tudod, ezt a fajtát mi becses, milyen takaros, mi kellemetes. Te látod életét minden tanyán, te hallod, hogy beszél, édesanyám. Te tudod a barna kenyér ízét, te tudod a tisza sárga vizét, te tudod, hogy itt milyen szívesen hempereg a csikó a füvesen, tudod a nyáj kolompját, ha megyen, édes szőlőnket tudod a hegyen. S keserű könnyeink tudod, uram, hogy mennyit is szenvedtünk csak ugyan, s hogy vígesztendőt várunk mindenért, hisszük, hogy lesz még szőlő, lágy kenyér. Ó, keljetek a magyart védeni, ti Istenek fényes cselédei! Uradnak, mondd el, aranyarcú nap! Mondd el, szerelmes déli bábodat! Dícsérd a Balatont, tiszta hold, hogy szeptükröd a földön sose volt! Csillagok, értünk, könyörögjetek! Kis házak ablakába reszketek szerte szét, este mennyi mécs ragyog! Könyörögjetek, értünk, csillagok!